Sziasztok, jó reggelt, Baranyi Zsolt, Sárga Nyelvi Központ. Tanfolyami kisokoshoz tartozóan gondoltam nektek elmondani ismét valamit. Mégpedig ez az energiaszintünkkel van megint kapcsolatban. Azért mosolygok csak, mert hogy az elmúlt kis videókban többször esett szó erről a tényezőről, és mégis azt látom, hogy akikkel az elmúlt napokban, hetekben beszéltem, és kedély állapotbeli, fizikai, stresszel kapcsolatos dolgokat szerettek volna megoldani. Nagyon sok esetben azt láttam, és azt beszéltük át az illetővel, vagy a hallgatóval, hogy bizony az alapvető energiaháztartása abszolút nincsen rendben. És igazából itt a fizikaira gondolok elsősorban, ugye a szellemi, tehát a mentális energiaháztartást átbeszéltük korábban. Nagyon röviden szeretnék nektek elmondani egy egyszerű megközelítést, ami az energia állapotunkkal kapcsolatos. Nem tudom, hogy te is így tudod-e, de most ha nem akkor most így fogod mostantól tudni, hogy bizony az életenergiánknak a döntő részét nem a táplálékkal visszük be, hanem létezik egy úgynevezett univerzális energia, vagy prána, vagy reiki, vagy nagyon sokféleképpen tudod nevezni úgy, ahogy neked ez éppen kellemes. Na most ez az energia megtalálható mindenütt, ahol vagyunk, és az úgynevezett energiaközpontjainkon, vagy úgynevezett csakráinkon keresztül be a szervezetünkbe. Tehát van 7 csakránk, a koronacsakrától lefelé egészen a gyökércsakráig, és ezeken a pontokon egyébként, ezek mögött a pontok, tehát energiaközpontjaink mögött találhatóak a szervezetünket működtető különböző mirigyéink, úgy mint a hasnyálmirigy, a tobozmirigy és a többi. És ezek a mirigyek felelősek, az ő tevékenységük felelős azért, hogy a szervezetünk fizikai része az közel tökéletesen tudja működni. Na most, a legtöbb ember, aki civilizációban él, városban él, ahogy szoktam mondani, stressz alatt van, keveset mozog esetleg, a táplálkozása nem optimális, és a többi. Tehát, vagy éppen mondjuk úgy összességében, hogy kevésbé figyelnek ezek az emberek arra, hogy az energiaszintjük oké legyen. Ezeknek az embereknek már itt a csakráiknál el szokott akadni a bejövő energia. Most léteznek nagyon egyszerű, és tényleg ilyen 10-20 perc alatt végrehajtható reggeli gyakorlatok, bizonyos speciális jóga gyakorlatok, amivel ezeket a csakrákat ki lehet nyitni, ezt az energia beáramlást optimálissá lehet tenni, és az energia már is bennünk van. Ettől a ponttól, tehát a csakrák, vegyük úgy, hogy a testünkben lévő végpontjától, amit nem így hívnak és nem így működik, de most az egyszerűség kedvéért hadd mondjam így, az energiának bizony minden egyes szervünkbe és minden egyes sejtünkbe el kellene jutni. Ez élteti a szerveinket, ez élteti a sejtjeinket, ez működteti az agyunkat, ez felelős az életenergiánkért, a kedély állapotunkért, és még a mentális, tehát az agyi teljesítő képességünkért is. Képzeljétek el, hogy ahogy az energia bejut a csakrákon át, ha már tettünk valamit azért, hogy optimális mértékben jusson be, onnantól fogva létezik egy másik technika, illetve sok másik technika, mely technikák mindegyike az úgynevezett meridiánjainkat, azoknak a működését serkenti, és mit kell erről tudni? A meridiánok azok a erővonalak, léteznek fő meridiánvonalak, illetve léteznek egészen pici hajszál, vékony meridián vonalacskák, tehát ezek a vonalak szintén az összes sejtünkbe, szervünkbe eljuttatják ezt a megfelelő mennyiségű életenergiát. Én azt tudom neked, illetve nektek nagyon röviden mondani, hogy természetesen én is néha lustálkodom, és nem mindig végzem el ezeket a gyakorlatokat, de azokon a napokon nagyon-nagyon jól érzem magam, és nagyon-nagyon energiadúsan tudom kezdeni a napot vagy a hetet, amikor ezeket a gyakorlatokat elvégzem. Ezek a gyakorlatok 10, 20, 30, 40 perc alatt tetszés szerint elvégezhetőek. Egészen kiváló
hatást lehet ezzel elérni. Én biztatlak arra, hogy tanuld meg, vagy tőlem, vagy egészen, tehát akár más helyeken, és meg fogod látni, hogy az életminőséged az ugrásszerűen javulni fog. Köszönöm, hogy meghallgattál, jön a vonatom, úgyhogy elbúcsúzom. Sziasztok!